város önkormányzata és a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Honismereti Egyesület nevében szeretettel és tisztelettel köszöntöm a 8. helytörténeti konferencia fővédnökét, dr. Seregi István érsek urat, a megyei intézmények és szervezetek képviselőit, a konferencia előadóit, a kemecsei történelmi családok tagjait és valamennyi kedves megjelent vendégünket, konferenciánk résztvevőit. Mi különös a mi helyzetünk, a föld gyermekeié. Csak rövid látogatása van itt mindenki. Nem tudja miért, de néha azt hiszi, hogy sejti. A mélyebb szemlélőidős nélküli mindennapi élet szempontjából azonban tudjuk, a többi ember miatt vagyunk itt, azaz pontosabban azok miatt, akiknek kacajától és jólététől a saját boldogságunk függ, és a sok ismeretlen miatt, akiknek sorsával együttérzésünk láncolata fűz össze. Einstein gondolatai után rendezvényünk ünnepélyes megnyitására, köszöntésére felkérem Lipők Sándor országgyűlési képviselő urat, Kemecse város polgármesterét. Uraim, excellenciás úr, tisztelt helytörténeti konferencia, kedves vendégek! Kemecse város önkormányzata nevében őszinte tisztelettel köszöntöm Önöket az immáron 8. konferenciánkon. Történettudomány, helytörténet, családtörténet címet választották a helyi szervezők és a megyei Honismereti Egyesület elnökségének szakemberei a mai tudományos tanácskozásnak. E hármas forralrendszerben 2 témakört emeltek ki. István Endre felszentelt püspök, egri kanonok, a szegedi székeskáptalan nagypéprostya, a felsőház tagja, egyházi író, az egri egyházmegye irodalmi egyesület elnöke, Kemecse díszpolgárának életútja, és a kemecsei családtörténeti elemzése témakört. Kemecse város és a megyei Honismereti Egyesület nevében immáron 7 éve köszönhetem Önöket. És köszönöm meg az előadóknak a mindig színvonalas, értékes tudományos előadásokat. És a kemecsei szervezők, intézmények, lelkes városlakók önzetlen munkáját. Az értékteremtő összefogást. Szellemi értékeket, közösségi összetartozást tartalmaz a konferencia sorozat. E gondolatok jegyében nyitom meg, és köszönöm meg dr. Seregi István érsek úrnak, hogy személyes jelenlétével, fővédnöki szerepkörével is hozzájárul a rendezvény sikeres színvonalához. És engedjenek meg egy gondolatot a konferencia sorozat tekintetében, hiszen amikor ide érkeztem, a média azt a kérdést tette fel, hogy miért is fontos nekünk a helytörténet. A helytörténet tekintetében a múltunkból nagyon sok mindent említhetünk, hiszen a múltunkval való visszautalás, vagy akkor elért eredmények tekintetében, amikor jelenkorunkban átalakulások zajlanak. Itt szeretnék arra utalni például a kemecsei járás témakörét figyelembe véve, vagy 1848-49 forradalmi és szabadságharcban betöltött szerepünk tekintetében. Amikor ezek a viták zajlanak országos szinten, vagy akár megyei vagy regionális szinten, akkor én nyugodt szívvel tudok kiállni, és az értékek, és az érvek, és a múltunk mellett tudok érvelni abban, hogy Kemecse miért fontos bizonyos jellegű szerepkörökben, és a múltnak is köszönhetjük azt többek között, hogy a járások újragondolása tekintetében a jelenlegi javaslatban Kemecse, mint járási székhely benne szerepel az új javaslatban. Ez köszönhető a múltunknak, értékünknek és azoknak az embereknek, akik Kemecsén születtek, innét elszármaztak, és az ő áldozatos munkájuknak köszönhetjük és utalhatunk vissza, és vehetjük ismét birtokba remélhetően a jövőt illetően azt a szerepkört, amelyet 80 évig betöltöttünk. Én kívánok a konferencia résztvevőinek, előadóinak jó munkát. Köszönöm a figyelmüket. Érsek urat néhány gondolattal köszöntse kedves jelenlévőket és konferenciánkat. Tisztelt képviselő polgármester úr, az Egyesület elnöke, hölgyeim és uraim! Köszönöm a megtisztelő felkérést, a meghívást, hogy fővédnöke és a Kriston Endre emlékét őrző, továbbra is őrző konferencián való
köszöntésem lehetőségét. Köszöntöm a konferencia minden résztvevőjét, vendégeinket és a munkatársakat. Mindenek előtt szeretném kifejezni elismerésemet nem csak itt, hanem máshol is, hogy van magyar város, ezek közé tartozik Kemecse városa, vezetői és lakossága, akik számon tartják a település múltját, az innen elszármazott életük az ország részére emlékül hagyató kincseit és értékeit. Ma közülük Kriston Endre egri segédpüspökre emlékezünk, aki 1877-ben itt született. Köszöntöm ma itt élő és a konferencián résztvevő családtagjait. Családja és iskolája itt alapozta meg azt az életutat, amely Egerhez kötötte utána életét, ahol a ciszterek egri gimnáziumban szerezte meg magyar embert Európában megbecsültté tevő általános műveltséget. Egerben végezte teológiai tanulmányait. Majd 1899-ben az egri egyházmegye akkor ezt a területet is magába foglaló egyházkerületnek a szolgálatára pappá szentelték. Tehetsége magasabb feladatok felé szólította, így nagyon rövid ideig vett részt a lelkipásztori szolgálatban, káplánként, majd az egri főegyházmegye központjában lett és tett egyre magasabb beosztású szolgálatot, és lett az egyházmegye vezetésének munkatársa. 1923-ban püspökké szentelték. Ettől kezdve főpásztorainak, mert többekkel együtt szolgálta a Szent István alapította 1000 éves egyházmegyét. Mindannak az értéknek szolgálatában, amire egyedül lehet építeni jövőt ember, nemzet számára ezen a világon. Az egyházmegye meg fogja őrizni az emlékét, a hívő emberek közel álló magatartása révén a város püspökbácsiaként ismerték, és ha neve szóba kerül, ez jut mindenkinek az eszébe. Ami annyit jelent, hogy közel állt ennek a magyar területnek hívő népéhez, tudott emberséges lenni, lehetetlen körülmények között is, saját példájával bátorítva mindazokat, akik nem akartak elszakadni attól az úttól, amely Szent István örökségeként 1000 évet adott nekünk, anyanyelvünkkel egyedülálló nemzetnek a soknyelvű, nagy létszámú, történelmet irányító nemzetek családjában. A város, ahol született, tisztelettel és állandó együttérzéssel kísérte életének útját, Kemecse díszpolgárává választották. Aranymiséjének emlékét a templomban látható márványtábla őrzi.
Nagy lelkűsége pedig, amelyben mindig szem előtt tartotta, ne tudja a bal kezet, hogy mit cselekszik a jobb, ennek a világnak és az ebből a világból épülő örökké valóságnak a szolgája volt. Mivel elkötelezte magát názáreti Jézus mellett, kétségtelen, hogy része volt szorongattatásban. Ő maga ugyan legfőjebb elöljárói kívánságára emlékezett, tudta azt, hogy amit hivatása megkövetelt tőle, mint elviselhetetlen megpróbáltatást, azt a húsvétot hirdető kereszt jelében kell elfogadnia. Ő volt az, aki nem csinált titkot abból, hogy senkire nem haragszik, akik őt bántották. És ezt nem csak mondta, hanem senkit sem tett ki megtorlás áldozatává. Kötelességem, hogy mint az Egri egyházmegye, ugyan Nyugat-Magyarországról a Szentszék belátása és jólátása szerint Egerbe kerülve 20 éven át voltam főpásztora az egyházmegyének. A mai konferencián szeretném kifejezni Kriston Enden iránti tiszteletemet, noha bár személyesen már nem ismertem, de a híréből élek. És ez a hír számomra is megszerezte azt a megbecsülést, amelyet ő az egyházmegyében kiérdemelt. Ehhez természetesen hozzáteszem, mint hívő ember, hogy meggyőződésem szerint odaát pártfogója lesz ennek a sok vihart megélt, de a jövőben töretlenül bízó emberközösségnek, aki az egyházmegyében és szülővárosában számon tartja az ő emlékét. Maradjon számunkra örökké valóságban is vállalt jelmondata: Fidenter et fideliter. Bízva és hűséggel. Igen, látva ennek a világnak emberileg kiszámíthatatlan viszontagságait, már csak a magunk életére visszatekintve is, elmerem mondani, hogy csak a mindenható Istenbe vetett bizalom és a hozzávaló elszakíthatatlan hűség lehet alapja annak, hogy Magyarország volt és Magyarország lesz. Ne tagadjuk, hogy ez a két követelmény tartotta meg hiteles Krisztus követőként, akik ma hajlandók vállalni keresztény nevüket. Aki bizalommal néz a gondviselés elébe, az meg fogja élni a jövőt. Valamint rendítlenetlen hűséget kérünk a mindenható Istentől, Kriston Endre pártfogásával, hogy a világ világosságához, Jézus Krisztushoz mindnyájan hűségesek legyünk, nem csak azért, mert 1000 év áll mögöttünk, a keresztény magyarság örökségeként, hanem azért is, mert nincs más út.
az ember jövője és üdvössége számára, mint a Krisztus követés. Meg lehet próbálni, de a próba meg fog hiúsulni. Ember, nemzet, Európa és az egész világ csak ezen az úton tudja elfogadni az immár 7 milliárd embert, fáradozva azon, hogy senki meg ne bánja, hogy erre a világra született. És örömmel adjon hálát Istennek és a vele együtt életet fenntartó emberi közösségnek, családnak, nemzetnek, hogy ezen a földön keresztény magyar lehetett. Kriston Endre egri segédpüspök emléke tartsa ébren bennünk ezt a jelmondatában megfogalmazott és mindenkire érvényes kötelezettséget. Ehhez kívánok eredményes konferenciát kedves minnyájuknak, és köszönöm a megtisztelő figyelmet. Köszönjük rendezvényünk fővédnökének kedves gondolatait. Nem csak a kutató, a szerkesztő szerénysége és a köszöntő köteles tisztelete, hanem a valóság mondathatja velünk, hogy a küzdelmes, próbákban gazdag, de haza és család szeretetben annál gazdagabb élet alapozta és acélozta a gyermek, a kisfiú, majd felnőtt életét. Mindegyik igazán azt tudja igazán folytatni, azt tudja könnyebben végezni, amelyhez a családi ház a kellő, mély indítást megadja. Család. Sokféleképpen értelmezett fogalom, szentséges is, megtisztelt, és olykor megvetett, cinikusan félrelegyintett, állapota, jellege, szelleme mégis sokat formáló, legalábbis meghatározó mindnyájunk számára. E földi vándorúton az a bizonyos hamuban sült pogácsa a család, de szava védőszentje a mesebeli hősnek, aki enélkül indul útnak nagyobb veszedelmek közé kerül, sebezhetőbb minden tekintetben. Némelykor épp legutolsó menedék is a család. A család az, ahol zúzmarás időkben ünnepelhet a nagy titok, az együvé tartozás tudata. A jó család erő és szeretet forrás is egyben. Megvéd, megerősít, biztonságot ad, megszabja a jellemet, értékrendet ad. Itt az ember viszont szerethet és szerethetik. Kezdetben ez az a család, amelyben felnövekszik az ember, később az, amelyet maga épít fel, amelyben más is otthonra lel. Ma is a család az a szeretett kohó, az a rejtélyes szeretett kohó, amelyben a szívek egymáshoz való közeledésének titkai feltárulnak. A családról szóló gondolatok után következzen egykori kedves főiskolai történelemtanárom, dr. Szabó Géza történész, a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Honismereti Egyesület elnökének előadása, Történettudomány, Családtörténet, Helytörténet címmel. Tisztelt érsek úr, polgármester úr, tisztelt konferencia! Amikor Buca János barátommal a mai konferenciának a címén gondolkodtunk, meg az én előadásom címén is, teljesen tisztában voltunk azzal, hogy erre a címre nem csak egy konferenciát, főleg nem egy előadást, hanem konferencia sorozatot, előadás sorozatot is lehet építeni, úgyhogy nekem adódik a lehetőség, hogy nem előadást, hanem köszöntőt gondoljak a mai megszólalásunk. Amikor a címválasztásról beszéltünk, akkor természetesen azt is figyelembe vettük, hogy ez a három fogalom itt Kemecsén összetartozik. Ritka olyan konferenciával találkozunk, ahol meg a három fogalomnak az egysége ilyen egyszerűen, ilyen magától értetődően összetartozik. A konferencia sorozat, amit ezzel a címmel rendezhetnénk, természetesen szólhatna a három fogalom történetéről, a történettudomány több ezer éves, a család és a helytörténet jó néhány évszázados történetéről, de talán szakmailag az lenne izgalmasabb, ha egy-egy kiemelt korszakban ennek a három fogalomnak a viszonyát tárgyalnánk, azt, hogy
milyen részeként tekintették egyik vagy másik fogalmat a történettudománynak. Definíciójukról, presztízsükről, témáikról természetesen sokat lehetne ezeknek a fogalmakról beszélni. A három fogalom története nem azonos múltra tekint vissza, sokat változtak, mint hárman, és a viszonyuk is sokat változott. Ma már azonban a helytörténetkutatás, a helytörténetírás nem szorul rá annak bizonyítására, hogy a helytörténet és az országos történet szerves egységet alkot. Nem szorul az sem bizonyításra, hogy a helytörténetírás a lokálpatriotizmus és a hazafiságra való nevelésben, illetve egy közösség kohéziós erőinek fokozásában milyen nagy szerepet játszik. De a családtörténeti kutatásokat sem kíséri már, vagy a legritkább esetben az a santa gyanúsítgatás, amely 1950 és a 70-es évek vége között a hivatalos ideológia maradványaiban gyökerezik. Abban az időben a családtörténetet egyszerűen reakciósnak, haladás ellenes tekintették, megszüntették a genealógiai társaságot, megszüntették a Turul folyóiratot, amely a társaságnak, illetve a családtörténettel foglalkozók publikálási lehetőségeit biztosította, de ez már a 80-as évek elejétől kezdődő fordulás után a mai napra a múlt. De a közvélekedés és a média érdeklődés is sokat változott ezeknek a fogalmaknak a viszonyát tekintve. Ha nagyon durván akarnánk fogalmazni, túl sommásan, akkor azt is mondhatnánk, hogy a történettudomány és a történelem iránti, vagy a történelem tudomány iránti érdeklődés valószínűleg a történettudománnyal szembeni bizalom sokat vesztett az utóbbi időszakban, tehát csökkent az érdeklődés iránta. Zárójelben azt is mondhatnánk, hogy az embereket inkább a történet érdekli, és nem a történelem. A történettudomány meg a maga arisztokratizmusával még kevésbé, és nagyon ritka az, amikor a történész le tudja vinni a tudományos eredményeket a hétköznapi nyelvre. De a helytörténetírás iránt érezhetően növekedett az érdeklődés, a családtörténet iránt pedig feltűnően. Nos, ezeknek a sommás megállapításoknak természetesen illene bővebb magyarázatát adni. Ez azt hiszem, hogy sok minden ki fog derülni a mai konferencián is ezzel kapcsolatban. És amikor a címben jelölt három fogalom szokatlan konstellációjáról szót ejtünk, akkor megfogalmazhatjuk azt is, hogy amíg a történelem iránt a bizalom csökkent, a helytörténet és a családtörténet iránti érdeklődés, bizalom, növekedés, erősödése valószínűleg legáltalánosabb összefüggésben azzal magyarázható, hogy az egyén a globalizáció hatására, a nagy integráció hatására érzi a kiláthatatlanságot, érzi a bizonytalanságot, és mindezekkel szemben a fogódzó a lokalitás és a kisközösségek irányába viszi el. Hiszen, hogyha a közösség és az egyén viszonyát a régi koroktól kezdve a mai napig levezetnénk, ez is konferenciák sorozatát jelenthetné, amikor a feudális társadalomban egyértelmű volt az egyénnek a közösségekhez való tartozása, ugye a három főközösséghez, a földesúri földközösséghez, az egyházhoz, az egyházközséghez, illetve a családhoz való kötődése. A polgári társadalom ezt a hármasságot feloldotta, új közösségeket hozott létre, talán legmagasabb szinten a nemzettudat kialakulásával, a modern nemzettudat kialakulásával, a modern nemzethez tartozás érzését is, de ezek az új közösségek a modern világban újra bomlóban vannak, és ma egyfajta értékvesztését érezzük a közösségeknek, és a régi közösségek sajnálatos felbomlásával nem nagyon alakultak meg azok az új közösségek, amelyeket tudósok, közéleti emberek oly sokszor kívánnak. De az a közösség, ami itt a mi harmadik fogalmunkban megfogalmazódik, a család, az megmaradt, hiszen az a közösség ma is összeköti az emberek egymáshoz való viszonyában azt a fajta kohéziós erőt, azt a fajta tudatot, ami én azt hiszem, hogy mindenfajta támadások, liberális kihívások ellenére is szent célunk, hogy megőrizzük. Ha az első fogalmunkra áttérünk és röviden beszélünk róla, talán az első gondolat, hogyha néhány szubjektív gondolatként fogalmazhatom meg ezeket,
hogy a Magyar Történelmi Társulat 1920-ban 2 kötetben kívánta megjelentetni a magyar történettudomány kézikönyvét. Úgy tervezték, hogy az első kötetben a történettudomány elméletét és forrásait fogalmazzák meg, a második kötetben pedig a magyar történelem résztudományait, vagy úgy is mondhatnánk, hogy segédtudományait. Ez a vállalkozás nem volt szó szerint sikeres, de nagyon sok résztanulmány született meg, ezeket könyvekben ki is adták. Hogyha ezeket áttekintjük, és hallgatóimmal sokszor szoktunk ilyen feladatot végezni, ha összehasonlítjuk a mai kézikönyvekkel, a történettudomány mai definíciójával, a mai történettudomány eredményeivel, a segédtudományok körével, akkor egy évszázad, vagy egy szűk évszázad alatt is érezzük azt a hihetetlen változást, ami bekövetkezett. Nagy változás következett be, hiszen kordivatok jöttek, a művelésnek az arányai megváltoztak, és hát a segédtudományok köre is kitárult. Sőt, mára a segédtudomány egy kicsit dehonestálóvá is vált, hiszen a tudományok fejlődésével, differenciálódásával nagyon sok segédtudomány annyira önálló tudománnyá vált, hogy nagyon nyíltan demonstrálják azt, hogy egyáltalán nem a történettudomány segítésére jöttek létre, hanem önálló tudományként funkcionálnak. A 18. századtól kezdve a történettudomány 3 fő tényezőjével kapcsolatban, az emberrel, a hellyel és az idővel kapcsolatban, ugye az emberrel a genealógia, a hellyel a geográfia és az idővel a kronológia tekintetett meghatározó segédtudománynak, de a későbbiekben ezek a tudományok is természetesen önállósodtak, nem nagyon tetszett nekik a történettudomány segédtudományaként megneveztetni. Én előre bocsátom, hogy ezekkel a vitákkal egyrészt időnk sincs foglalkozni, másrészt én a magam nevében leszögezném, hogy nem vitatom mások véleményét, de én önálló tudományoknak tekintem, és a történettudomány szempontjából úgy tekintem segédtudománynak, hogy én innen nézem, és elismerem azt, hogy önálló tudományok a történettudomány eredményeinek a felhasználásával. Én egyetlen fontos kritériumot tekintek megemlítendőnek, azt, hogy az a lényeg, hogy milyen fontos információkat közöl, illetve hogy a tudományos színvonala milyen. Ez a legfontosabb. De megemlíthetjük azt is, hogy a különböző korok, a különböző országok és különböző körülmények között nagyon eltérő történetszemléletek követik egymást. Ezek a történetszemléletek időnként dominánsá válnak, kiszorítják egyik a másikukat, és hát azt is, hogy az utóbbi másfél évszázadban a hivatalos történetszemlélet nagyon sokszor nem volt szinkronban a közvélemény történetszemléletével. Ez egy-egy területre még hatványozottabban érvényes, mondjuk a nemzettudat vonatkozásában a magyar történelemben nagyon sokszor ráerőltetett nemzettudattal kellett a közönségnek vagy a közvéleménynek találkozni. A diktatúrák, az elhallgatások, elfojtások időszakában természetesen azt bizonyították, hogy a közvélemény történetszemléletét nem tartják tiszteletben. Nálunk a történettudományban is, és az iskolai történelemtanításban is szokás a történelmet egyetemes történelemre és nemzeti történelemre osztani. Sok érdekességet lehetne ezeknek a felosztásoknak az anomáliáiról beszélni. Az viszont világosan látszik és kiemelhető, hogy a nemzeti történelem Közép-Európában nagyon fontos szerepet játszik elsősorban ezeknek a nemzeteknek a nemzettudatának a kialakulásában. És megérne egy konferenciát vagy egy konferencia sorozatot. De sorolhatnánk azokat a nagy vitákat, amelyek a magyar történettudomány utóbbi évtizedeit jellemzik. Én 10-15-öt fogalmaztam meg, vagy írtam össze, amelyek azt mutatják, hogy azt a fejlődést, ami a történettudományban bekövetkezett, a magyar történetírás, a magyar történettudomány magas szinten követi. Ami viszont megemlítendő ezek közül, az utóbbi időben rendkívül nagy reneszánsza van az őstörténetünk
átértékelésének. A sumér, a japán, a hun és nem tudom még milyen származásunk kérdése kavarog a médiában. Én ezekkel kapcsolatban csak azt tudom mondani, hogy természetesen a tudomány fejlődik, a tudomány változik, és azt is érzékeli az ember, hogy ezeknek az új elméleteknek intézetek jönnek létre, kiadványaik vannak, és hát nyilvánvalóan nem egy ilyen rövid köszöntőben kell erre értékelést adni. A helytörténet írásról, a helytörténet kutatásról néhány szót szólva, azt is mondhatnám, hogy a történettudománynak egy ilyen tág horizontjából egy kicsit furcsának tűnik, hogyha az ember a helytörténetírásra megy át, hiszen marginálisnak, nagyon kis volumenűnek érezhetjük a helytörténetírást, azonban én azt hiszem, hogy pont azért is próbáltam egy tághorizontra menni a történettudománnyal kapcsolatban, hogy érzékeltessem azt, hogy ebben a szélesre tárt világban egyre nagyobb szüksége van az európai embernek és a magyar társadalomnak is a környezetével, a szülőföldjével, illetve a kisközösség problémáival való foglalkozásra. A lokalitás, a kisközösségek reneszánsza azt hiszem, hogy egyértelmű mindannyiunk előtt. A magyar helytörténet kutatás általában Dél Mátyás munkásságához köthetjük, a 17.-18. századi kutatásaihoz. A helytörténetírás azóta sokat változott, műfajai kiszélesedtek, a segédtudományok eredményeit is széleskörűen hasznosítják a helytörténészek. De csak ha a legutóbbi időre koncentrálunk, a rendszerváltás előtt a tematikáját a létező társadalmi közeg szabta meg. Ezt a hatalom is egyértelműen inspirálta, hiszen a rendszerváltás előtt a helytörténetírás ugyanúgy, mint a történettudomány, a hatalom legitimációjának eszközévé kívánt válni. Műfajait tekintve, ugye a várostörténetek, falumonográfiák, falukrónikák, és hát ezek mellett a TS történetek, üzemtörténetek domináltak, amiben szakmailag azt is látni kell, hogy ezek természetesen a mezőgazdaság történetével és a falu történetének a jobb megismerésével is jártak. És üzemák történeteket, technikatörténeteket, technológia történeteket is tartalmaztak. Persze a szocialista brigádok és a munkásmozgalom történetekkel is foglalkoztak, de hát ezek is részei voltak az akkori valóságnak. Ezeket a feladatokat igyekezett is a hatalom irányítása alatt tartani, kontrollálhatóságát biztosítani, ezt jelentette, vagy ezt bizonyítja a Hazafias Népfronthoz való rendelése ennek a feladatnak. De én még egyszer mondom, hogy ezeket is optimistán kell nézni, és azokat a szakmai hozamokat kell látni, ami ezeknek a mozgalmaknak, ezeknek a fellángolásoknak mégiscsak az eredményét jelentik. Mert hogy ezeknek a helytörténeti eredményeknek a beemelése is már a 60-as, 70-es években megkezdődött, a beemelése az országos történetbe. Kettősség jellemezte a történész társadalmat, a helytörténész társadalmat is, hiszen neves történészek arisztokratizmusa is érzékelhető volt, akik lebecsülték, lekezelték a helytörténetírást, míg mások kutatásaik eredményeit hasznosították, illetve a helytörténetben is végeztek kutatásokat. Én csak vagy 2-3 történeti korszaknak a történetírásában próbáltam megnézni, és ahogy az órára tekintek, csak a Rákóczi korral kapcsolatos helytörténeti kutatások eredményéről szólnék néhány szót. Benda Kálmán a szabadságharc és a helytörténeti kutatások vonatkozásában, a kiváló Bencédi László pedig az egyik tanulmányának azt az alcímet adja, hogy a helytörténet és az országos történet összefüggésében. De megemlíthetném Hekenász Gusztávnak az ipartörténettel kapcsolatos helytörténeti és országos történeti összefüggésekkel foglalkozó tanulmányát. A kollégák még emlékeznek rá, hogy
a kiváló embernek is kiváló Heckenház Guszti mennyire jókedvűen vette tudomásul, amikor húztuk azzal, hogy a salétron az a legfontosabb, mert azt elemezgette, hogy a Rákóczi szabadságharc bukása elsősorban annak volt köszönhető, hogy nem tudtak elég salétromot gyártani, és ugye az ágyú töltés, a puskapor az nem sikerült. De említhetném, és már ez ugye Kemecséhez is kapcsolódna, Zahar Józsefnek, Kedves Gyulának és Szabó Józsefnek a hadtörténeti kutatásait, amelyekben nagyon színvonalasan és nagyon szervesen illeszkedik a helytörténet és az országos történet. A helytörténet érdeklődése az 56-os forradalom eseményeivel kapcsolatban is megélénkült, felélénkült az oral historynak, tehát a szájhagyománynak a gyűjtése is, és én még azt is szeretném megemlíteni, ezzel lehet, hogy a szakmai körökben vitát váltanék ki, hogy szerencsére a helytörténészek között a helytörténetírásban nem képeződött le az országos történetírásban, illetve az országos történész társadalomban bekövetkezett átpolitizált és szekértábor világ. Tehát a helytörténészek inkább azzal a közösséggel foglalkoztak, mint azzal, hogy egymást ideológiai és egyéb vonatkozásban támadják. Sokat változott a tudományos igényessége is a helytörténetnek, és a lokálpatriotizmus tetten érhető. A családtörténetre áttérve, és kényszerűen most már csak címszavakban, de Nagy Ivánnak, akinek ugye minden családtörténettel foglalkozó számára sokat mond a neve, idézetével, mondásával. A nemzet egyes családokból áll, és alig van egyes család, amelynek legalább egy tagja valamilyen tekintetben az említés ki ne érdemelni. A genealógia, eredet vagy származástan a családfa kutatás tudománya, klasszikus történeti segédtudomány, hogyha az előbb elmondott segédtudomány fogalmat egyáltalán alkalmazhatjuk. Szűkebb és tágabb értelemben is szokták használni, szűkebb értelemben a családfát, többféle szerkesztésben, módszerrel, többféle jelölést alkalmazva, tágabb értelemben pedig a történeti biográfiák és egyéb társadalomtörténeti kutatások is ebbe a segédtudományi fogalomba érthetők. Régmúlt időkben nyúlik vissza, összefüggött az ősök tiszteletével, különböző vallásokban, a mitológiában is komoly szerepe volt a családtörténetnek, és hát izgalmas lenne arról is beszélni, hogy milyen sajátosságai voltak az ókorban a görögök, a rómaiak, illetve az újkorban az angol, a francia és a német családtörténeteknek, kiemelve azt, hogy a magyar családtörténeti kutatások elsősorban a német családtörténeti kutatások módszerát, illetve szemléletét tükrözték. A modern európai családtörténet a 18. század közepén megindított kézikönyv sorozattól, a Gótai Almanaktól számítódik, a magyarban pedig Budai Hézsaiásnak a lexikona jelentette a családtörténet kutatás úttörő jellegét. A 20. századra átugorva és kihagyva jó néhány izgalmas, érdekes kérdést a családtörténet történetében, a 20. században 1929 óta 2 évente nemzetközi heraldikai és genealógiai kongresszusokat tartanak. Az elsőt Barcelonában tartották, és 1990-ben Magyarországon kezdhelyen volt. A rendszerváltás árnyékában kis figyelmet kapott, és néhány furcsa mozzanat is jelentkezett itt, de jelentős volt, mert mutatta, hogy a magyar családtörténészek bekapcsolódnak a nemzetközi vérkeringésbe. Ismert, hogy 1950-ben ugye, szinte megszüntették hivatalosan a családtörténet kutatásokat, de aztán a rendszerváltás után egy óriási fellendülés következett be. Ennek a fellendülésnek persze, mint minden hirtelen jött és váratlan mozgalomnak nagyon szerteágazó a tematikája, illetve a színvonala, a szakmai színvonala is rendkívül egyenetlen. Megemlíteném, a családtörténészek ebben nyilván
kompetensebbek, néhány olyan műfajt, illetve néhány olyan kinövését a családtörténetnek, ami az utóbbi időben nagy érdeklődésre tarthat számot. A nemzetségkönyvek, a családkönyvek a régiek közül, mert hogy egy elkészült családtörténetet továbbírtak, több generáción keresztül vezették. Ezek a családkönyvek sokszínű forrásanyagot tartalmaztak, gazdasági iratoktól, jogi iratokon keresztül, visszaemlékezéseket, a család egyes tagjai által írott szépirodalmi művek részleteit is, úgyhogy nagyon sokszínű és nagyon sok információt adnak ezek, és hát elsősorban a korban a család reprezentációjának a szolgálatába állíthatók voltak. Egy ilyen nagyon izgalmas elemzést a Századok 2008-as évfolyamában Szabó András Péternek a tollából olvashatunk a nemzetközi Haller családról. De nem csak nálunk, mindenütt az utóbbi időben megnőtt a családkutatások iránti érdeklődés. 1911-es reprezentatív felmérés tanúsága az volt, hogy Franciaországban 10-ből 6-an valamilyen aktív kapcsolatba kerültek a családtörténettel. Vagy róluk, vagy velük, vagy ők kutatnak, és neves történészek is végeznek családtörténeti kutatásokat is. De aztán olyan furcsa információkat is olvashat az ember, hogy bronzkori felmenőit ismerhette meg egy genetikai kutatásoknak köszönhetően 2 német férfit Szászországban. Na most, ha ez tudományosan bizonyítható, vagy van valamilyen valós alapja, akkor ez alapján 120 nemzedékre vezetheti vissza a családfáját ez a 2 férfi. Hát ez valószínűleg inkább sci-fi, de visszafelé. Aztán lehet olvasni ilyeneket is, hogy Kínában 2 millióra tehető azoknak a száma, akik igazolt leszármazottai Konfuciusznak az időszámítás előtt 6., 4., 5. században élt filozófusnak. Most már kiterjesztették ezt az igazolást a nemzeti kisebbségekre és a nőkre is. De Kazahsztánban is származási verseny indult az utóbbi években. Az a tétje, hogy kinek az erejében folyik Dzsingisz Kán vére. Természetesen ugye ezek az érdekességek, furcsaságok egy kicsit távol állnak a családtörténet tudományos vonulatától, de hát az érdeklődésre mindenképpen utalnak. Ezt az érdeklődést a magyar forrásőrző intézmények helytörténettel, családtörténettel, ilyen kutatásokkal foglalkozó intézmények. Szolnokon például az Abanovák Kulturális Központ családfakutató mozgalmat indított, és elég sikeresen folyik is. A Határon túli magyarok információs központja alapítvány pedig 2 évvel ezelőtt családi történelem címmel pályázatot indított. Hát itt vagy 3 gyerek is keresett engem annak idején, hogy segítsek nekik ebben a pályázatban, illetve még volt tanítványaim a patronálásukról is, tehát ezeknek a gyerekeknek a patronálásáról is beszámoltak. De 2010-ben a Tinta könyvkiadó megjelentette a Családnevek enciklopédiáját, ami nagy segítség a kutatóknak, illetve a Székesfehérvári városi levéltár egy tájékoztatót adott ki, vagy 1,5-2 éve kaptam a családtörténettel foglalkozók számára. Azokat a forrásokat annotálva jelzi, amelyek a levéltárban megtalálhatók, anyakönyvektől a végrendeletekig, évfolyamok megjelölésével, felhasználhatósággal megjelölve, hogy milyen társadalmi rétegből származó családok foglalkozhatnak vele. De beszámolhatnék személyes tapasztalatokról is. Volt tanítványok, kollégák, családtalálkozókat szerveztek, felírtam, vagy 6 nevet, akik az utóbbi időben jeleztek ilyesmit. Moszkvában meg 2008-ban 120 Tolsztoj részvételével volt Tolsztoj leszármazottak találkozója. És hát világunkban, mint minden, ez is egy kicsit üzletté is vált bizonyos helyeken. A Nagy Iván
családtörténet kötetét, 13 kötetét 1 millió forintért adták el egy árverésen. Külön megérdemelne egy hosszabb beszélgetést, hogy mit jelent a családtörténet kutatásban az internet, illetve visszafelé, hogy az internet milyen lehetőségeket, változásokat jelent. Az amatőr családtörténet kutatók száma hihetetlenül megnőtt, ezeken a közösségi oldalakon információkat cserélhetnek, feltérképezhetik a rokoni kapcsolatokat, de már ilyen szándékkal is találkoztam. A Wikisri.com 2008-ban a személyes családi történetekből meg akarja alkotni az egész világ családfáját. Ez kommentál. Illetve a biznisz mit jelent, hogy egyes oldalakon természetesen havidíj ellenében lehet kutatgatni. Az egyik amerikai lapon például $12,95, hogyha az USA-val kapcsolatos, és $24,95 az egész világgal kapcsolatos családtörténet kutatásokat, vagy gyűjtéseket akar valaki végezni. És aztán ezekben az adatgyűjtésekben én azt hiszem, hogy az adatvédelmi ombudsman sok kivetnivalót találna, de hát ez is a mi világunk. Még olyan kérdéseket is tesznek fel, hogy ki volt a családból élő Elvis koncerten, és a többi. Az már aztán a dolognak a morbiditásához tartozik, már az ilyen szándékoknak, hogy családtörténet honlapon például olyan morbid üzletet kínálnak, hogy a síron túlról is hozzátartozóinak valaki üzenhet. A történettudomány, helytörténet, családtörténet vonatkozásban én azt hiszem, hogy a családtörténetekkel kapcsolatban az lehet elsősorban a követelmény, az lehet az elvárásunk, hogy a családfa felállításán, a családfa táblázat felállításán túl lehetőleg a család társadalmi helyzetével, a családtagok tanulmányaival, foglalkozásával, kapcsolatainkkal és a közéletben betöltött szerepükkel is foglalkozzon. Én azt hiszem, hogy ha azt elemeznénk, hogy mi függ, vagy mitől függ a családtörténetek integrálhatósága, tehát hogy lehet ezeket a családtörténeteket összefűzni és részévé tenni az országos történetnek, akkor ilyeneket sorolhatnánk fel, a kutató felkészültsége, szorgalma, források lehetőségei, anyagi lehetőségek a kiadásra, de hát ez nem különbözik a történettudomány általános feltételeitől, lehetőségei. Jelentsem, hogy a Honismereti Egyesületünk a továbbiakban is szívesen felvállalja a kemecsei helytörténeti konferenciát. Már a tágabb családomban is megkaptam néhány héttel ezelőtt, hogy ha március eleje, az Kemecse. Úgyhogy ezt már személyesen sem vethetem le magamról, de úgy gondolom, hogy a Honismereti Egyesület vezetése is ugyanebben a cipőben jár. És hogyha szívesen jövünk, akkor kérem, hogy fogadják szívesen a segítségünket a továbbiakban is. És hát szeretném megköszönni Érsek úrnak, polgármester úrnak a támogatását, segítségét, és engedjék meg, hogy külön is megköszönjem Luca Jánosnak az áldozatos munkáját, aki a városi tisztségei mellett a Honismereti Egyesületünk elnökségének is aktív tagja, részesen. Köszönöm a figyelmet! Születni a végtelen aranyjászolában, takarózni az ég bársonypalástjában, jönni ragyogással teletűző fénnyel, s ülni szótlanul az ég tenyerében. Megszületni ebbe a csodás, ám zűrös világba. A költő szavai ilyen szép gondolatokkal fogalmazzák meg a születést, a születésnapot. Amikor megszületik az ember, vándorbotot vesz kezébe, tarisznyát akasztanak a vállára. Az ismeretlenből az ismert világba érkezik. Vándorbot a magával hozott tehetsége. Tarisznyáját az élet során szerzett tapasztalatok fogják megtölteni. Nekiindul annak a hegynek, amelynek a neve élet. Útját olykor virágészes réteg, olykor veszélyes szakadékok szegélyezik, hiszen életének minden napján megadatnak neki az élet kisebb-nagyobb örömei, de
bánatai, nehézségei is. Vándorútja előbb felfelé vezet. A gyermek ifjúvá cseperedik, majd felnőtté érik. Aztán elindul, hol csendesen haladva, hol pedig váratlan gyorsasággal az öregedés lejtőjén, amely az elhullás felé vezet. Van, aki bejárhatja az egész utat, van, aki nem. Településünk születtek Kriston Endre felszentelt püspök, az egri székesfőkáptalan nagytépostja 83 évet járt be vándorútból, és mutatott példát emberségből, tiszta, megértő, együttérző és minden ember felé nyitott szeretetből. 1938. július 4-én a budapesti eukarisztikus világkongresszus alkalmából Egerre érkező Szentjog tiszteletére csodálatos szépségű imát mondott. Az ima szövegét Kocsis Antal, településünkön élő színművész, a Móri Zsigmond Színház örökös tagja előadásában hallgathatják és felhetik meg. Örök mindenható Isten, mélységes hálával imádunk téged, hogy Szent István királyban magyar népünket megdicsőíteni méltóztattál. Isteni gondviselés jelét ünnepeljük abban, hogy első szent és apostoli királyunk jobbját drága nemzeti erekjeként csodálatosan megőrizted számunkra. Ekképp mutatván meg, hogy ő általad, veled és benned kormányozta a magyar nemzetet, és a te szándékaid szerint indította el történelmi életútjára. Őseink lelkes buzgóságával tört fel szívünkből a sóhaj. Hol vagy István király? Bízva reménykedvén, hogy aki népét a pogányságból Krisztus egyházába vezette, annak közbenjárására mostani nehéz napjaink után is boldogabb jövendő íratot rejánk. Töredelmes szívvel szánjuk, bánjuk, hogy az elmúlt évszázadok során sokszor éltünk pogányul a szent örökségben, tékozolván kereszténységünk drága kincseit. Saját botlásaink fájdalmas tanulságai térítettek végre jobb útra minket, és vezéreltek vissza te hozzád. Első Szent Királyunk dicsőséges jobbjának drága ereklyéje előtt valóban a mélységből kiáltunk hozzád. Könyörülj újra a te árva népeden, és Szent Királyunktól tanult lelkiséggel, akarattal töltsd be földi sorsunk hivatott irányítóit. Most pedig nemzetünk tündöklő csillaga Szent István király. Te hallgass mi rejánk. Könyörjük Istennél, hogy ezt a lesújtott nemzetet, ezt a szétszabdalt ősi hazát emelt fel ismét a te nagyjá, és tedd nagyjá újra. Nézd, honnan könyörgünk hozzád. Abból az ősi városból, amelyben te alapítottad az egyik első főpásztori széket, és Jámbor hagyományok szerint a királyszékedomról nézted az első egri székesegyház építését. Kataprán első egri püspök 75. főpásztor utódjával együtt hozzád sóhajtva, esdve kérünk, folytasd az ében, amit elkezdtél a földön, néped vezérlését, védelmét, szíve, lelke megnemesítését. Amint dicső emlékedet hűen őrizzük, és áltva áldjuk, úgy őrizzük meg ezentúl, mint drága nemzeti közkincsünket, tanításainknak, törvényeinknek, intelmeinknek romlatlan szellemét. A boldogságos szűz, hazánk védőasszonya, kinek királyi koronádat és országunkat oltalmába ajánlottad, legyen hathatós segedelmünk, ez ünnepélyes ígéretünk, hű megtartásában. Isten irgalma, a te vezetésed és közbenjárásod, nagyasszonyunk segedelme, védje, óvja, tegye nagyjá, erőssé, boldoggá a te hajdani földi országodat, ami szeretett magyar hazánkat. Excellenciás érsek úr, tisztelt polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim! In cruce salus, a keresztben az üdvösség. Ez volt a magyar eredetű szerzetesrend, a pálosok alapítójának és megszervezőjének, Boldog Özsévnek a jelszava és meggyőződése. És ez a felirat van az egri Gröber temetőben lévő Kriston családi sírboltra is felvésve. Történelmi tapasztalataink alapján tudjuk, hogy az egyházak és a kommunizmus kapcsolata, hát enyhén szólva is problémás volt.
Amikor 1919-ben 133 napra magukhoz ragadták a hatalmat, és kíméletlen véruntást vittek véghez a vörös terror alatt, tetteikkel megmutatták, hogy mire lehet számítani a proletár diktatúra alatt. Amikor sikerült megszabadítani az országot a vörös rémtől, közülük sokan külföldre menekültek, hogy azután a megszálló szovjet vörös hadsereg nyomában a magyar nép nyakára telepedve, még évtizedekig annak a vérét szívva, ugyanott folytassák az elkezdett munkát, ahol 1919-ben kényszerűségből abba hagyták. Több évtizedes bosszúvágytól hajtva, az első perctől fogva a legnagyobb ellenség a saját szóhasználatukban klerikális reakciónak nevezett egyházi felsővezetés elleni támadásban élték ki tisztító gyűlöletüket. Az egyházi földek és iskolák államosítása, a szerzetes rendek feloszlatása, eskü a kommunista alkotmányra, a békepapi mozgalom mind-mind egy jól megkonstruált, szisztematikus folyamat része volt. Semmilyen eszköztől nem riadtak vissza, hogy elérjék céljukat, és megfélemlítéssel, erőszakkal térdre kényszerítsék az egyházakat. A legszégyenteljesebb tetteik azonban a papság ellen elkövetett gyilkosságok, erőszakok, súlyos bántalmazások voltak. A sort az 1997-ben boldoggálhatott Apor Vilmos győri püspök kezdte, akit 1945 húsvétján részeg szovjet katonák lőttek le. És követte őt Kriston Endre egri püspök, Boldog Romzsa Tódor munkácsi görög-katolikus püspök, Mincenti József bíboros, hercegprímás, esztergomi érsek, Boldog Meszlényi Zoltán, esztergomi püspök, Grősz József kalocsai érsek, Boldog Bogdán Fiszilárd nagyváradi püspök, Boldog Seffler János szatmári püspök, Márton Áron gyulafehérvári püspök, Brenner János Seregély István évfolyamtársa szemináriumban, és az 1977. júniusában 6. Pál pápa közbenjárására szabadult Lénárd Ödön piarista pap, mint az utolsó a bebörtönzött papok közül, aki Magyarországon a leghosszabb ideig raposkodott, hitelesen, tevékenyen megélt katolikus hite miatt. A lista nem teljes, mégis megdöbbentő. Kitűnik belőle, hogy a kommunista diktatúra egy valamihez nagyon értett. Tömegével gyártani a mártírokat a későbbi boldoggá és szentélyavadásokhoz. Kérem, most tekintsenek meg egy rövid részletet a 2006. júliusában dr. Tóth Sándor egykori egri népügyésszel készített interjúból, aki a Kriston Endrével kapcsolatos emlékeit idézte fel. Közöltem, hogy hozhatják a foglyokat. Hát hozták. 60 év Péter Második és 25 járásból fordítoztak embereket. Győgyösről 120 nyilatkoztak, a Egri várban pedig áthozták, ott félre értelmeséget volt a papság, ezek voltak az Egri várban. Hát, amikor elővezették, szörnyen nézték, szőrösek, mozgosok. Megmondták, hogy üdösek, nagyon-nagyon rosszul nézték. Elmondták nekem, hogy a napi étkezések annyiból állnak, hogy egy forró rista markon hagyottak, a legtöbbet az a nevet, ha nem akar nevelni. Hát nem akarom ezek közül csak néhányat megemlíteni. Többek között két ilyen illusztris ember is elég került, Szilai Oltából vagy a Csepőségre országos parancsnokon, és Vitéz Szakvárpár testvér Endrőres, akkor a kormányzó hadsegédje volt, az ég érdekes, mert gyönyörű színszál, tehát 190 cm-es férfi volt, közösséges parancsjellegű, Mária Terézia a lovagrendet kapta meg a hőségre voltál, és a kormányzó lett a magából a hadsegédnek. Őket átviseltette Budapestre, mert a katonai bírósághoz tartoztak, hatáskörben belépték.
A jó harcot megharcoltam, a pályát végigfutottam, a hitet megtartottam. Készen vár már rám az igazság koszorúja, amelyet azon a napon megad nekem az Úr, az igazságos bíró, sőt nem csak nekem, hanem mindazoknak, akik örömmel várják az ő eljövetelét. Először szüleim mellé temették a Gröber temetőbe, majd amikor a rendszer szorítása kissé enyhült, áttemették végső nyughelyére, az Egri Bazilika altemplomában lévő kriptába, ahol mi is elhelyeztük kegyeletünk koszorúját szülővárosa nevében néhány hónapja. Köszönetünket fejezzük ki dr. Seregi István érsek atyának, hogy ma személyesen is velünk van itt Kemecsén. Köszönjük, hogy elfogadta meghívásunkat konferenciánkra, és elvállalta annak fővédnökségét. Kérem, engedje meg, hogy püspökké szentelésének 25. évfordulója alkalmából nagyon jó erőt, egészséget kívánjak önnek sok szeretettel. A jóságos Isten bőséges áldása kísérje önt, hogy elérje az emberi kor legvégső határát, és még sokáig magunk között tudhassuk. Kriston Endre egri püspök a Tanácsköztársaság alatt és az 1945 utáni nehéz megpróbáltatások, az egyházüldözés során elnyerte a mártírium tövés koszorúját a szenvedéseivel. Imádkozzunk érte és hozzá, hogy minél hamarabb oltára emeljék őt is, boldoggá avatásával hivatalosan is elismerjék mártíromságát. Minél többen kérjük Kriston Endre égi közbenjárását, hogy legyen szószólunk odafent ügyeinkben, és vele együtt mi is valhassuk, in cruce salus, a keresztben az üdvösség. Örömmel jelenthetem önöknek, hogy Luca Jánossal közösen megkezdtük a Kriston Endre életét bemutató könyv írását, és reményeink szerint augusztus 19-én a könyvbemutatót itt Kemecsén meg is tudjuk tartani. Megtiszteltetésnek vennénk, ha minél többen jönnének el arra az alkalomra is. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kedves megjeleníteket. Egy rövid filmriadó bejátszást láttunk, aminek az az érdekessége, hogy mint azt láthatták is, hogy maga a mozgó felvétel fekete-fehér hangos film, a színes felvételek pedig diákra készültek. Na most röviden ennek a kis filmnek a története egy keresztmetszet nyújtása kapcsán került úgymond terítékre. Hevesi Sándor készítette ezt az ominózus felvételt, a fotófelvételeket. Mint az majd később a hangot le kéne majd venni. Csak a hangot, igen. Hevesi Sándorról annyit kell tudni, hogy Heves vármegyében, illetve Egerben volt ő főmérnök. 1902-ben született Egerben, és 1985-ben bekövetkezett haláláig ő folyamatosan Egerben és Egerért dolgozott, mint főépítész. A filmtechnikával és a filmfelvétellel úgy került kapcsolatba, hogy a 20-as években ikerlányai születtek 20-as évek végén, és hobbiból kezdett el filmezni, vett egy Cinerizzo márkájú filmfelvevőt. Ez egy olyan technikával dolgozott, ami ma már ismeretlen. Közében perforált 9,5 mm-es film volt ez. Ma már csak a gyűjtők használnak ilyet. Ennek technikailag az volt az érdekessége, hogy mivel a teljes filmszélességet használta ki, igen jó minőségű felvételeket lehetett a mérethez képest készíteni. Ebben a rövid bejátszásban egy családi kirándulásnak a képeit látjuk, Ausztriában, Semerinben, ahol a felesége, rokonai osztrák származású volt a felesége, ott töltöttek egy rövid nyarat, és a családnak a tagjai, mint látjuk, családi fészek Szent Kristófen, itt láthatóak lesznek majd az ikrek is, egy ilyen családi kirándulás keretében gyakorlatilag bemutatták a Alpok egy részét. Most Hevesi Sándor életútjára visszatérve,
a Műszaki Egyetemen szerezett építész diplomát, és Walder Gyula neves főépítész kezei alatt dolgozott. Az úgynevezett klasszicizáló, neoklasicizáló stílusban építettek ők, illetve terveztek, és a 30-as években megkapta élete egyik legfontosabb kinevezését, ugyanis Eger városnak a mérnöki hivatalát vezette, mint vezető építész és tervező. Ezek a tevékenységnek a során, ugye a 20-as évek végétől minden olyan eseményre hivatalos volt, ugye, ami a város prominenseit érintette, és úgy döntött, hogy külön választja a családi filmezést az úgynevezett dokumentum filmezéstől, és akkor most lassan majd mutatnánk olyan részleteket, jó, hogy elmondtam, hogy mivel szétválasztotta a családi dolgokat a hivatalos filmezéstől, olyan eseményeken vett részt, amik aztán később történelmi jelentőséggel bírtak. Viszonylag korai felvétele ez az egri 60-as ezred avatásának az ünnepsége, ahol József főherceg, Habsburg főherceg volt a díszvendég, és egy kétnapos ünnepség keretében avatták föl. Ennek a obelisznek gyakorlatilag párhuzamos volt a sorsa ugye a régi történelmi eseményekkel. Az eredeti helyére nemrég lett visszaállítva, a háború után szétbontották, és tulajdonképpen egy darabokba hevert évtizedekig, amik aztán az eredeti helyre újra felállították, és a kutatás során kerültek elő ezek a felvételek, ahol tulajdonképpen az eredeti állapot, az eredeti helyszín és magának az avatásnak a hangulata, illetve a képei jelennek meg. Párhuzamosan Herzi Sándor életét, ahogy követjük, tulajdonképpen aktív filmezéssel a 30-as és 40-es évek között foglalkozott. Úgy hozta a sors, hogy a háborús események után, vagy véget, ugye a film utánpótlása megszűnt, és a osztrák rokonok segítségével első közt az országba kezdett el színes fényképfelvételeket csinálni, akvakarát nyersanyagra, illetve akvakarát, illetve akvamimóza nevű nyersanyagra. Ez a fotós kollégákat érdekelheti esetleg, hogy a akvának milyen akkori nyersanyagai voltak. Mehetünk akkor a további következő képre. Ezekben az években, így aztán, hogy különválta a családi filmezés, olyan történelmi eseményeket örökített meg, mint például Lenkei Hanvainak hazahozatala, amit ugye abban az időben egy egész diplomáciai hadjárat előzött meg, hogy Hanvak hazakerülhessenek. Látszott a képen is, hogy román tehervagonnal hozták haza a Hanvakat. Azt tudni kell, hogy mindenhol, ahol elhaladt ez a szerelvény, virágkoszorúkkal fogadták, és mire egy állomásra leért, addigra gyakorlatilag megtelt a szerelvény koszorúkkal. Itt a menet végighalad az állomástól a mai Deák Ferenc utcán, és ugye a kornak a divatja, illetve a temetési szokása szerint, dísztemetés szokása szerint azok a relikviák, illetve azok a egyenruhák, személyek és azok a prominensek, akik képviseltették magukat, ők látszanak ezeken a képeken. Jó, akkor megálltunk. És akkor tulajdonképpen itt a családtagok is, akik azóta is ápolják a emlékét, megjelennek. Na most itt elindítunk egy felvételt, ez most menet közben, ugye mert mondtam, hogy saját magát is szervezi az esemény. Elhangzott itt egy idézet a
a Szent Jobb kapcsán elmondott beszédből, és ez annak a ünnepségnek a felvétele. Tehát így gyakorlatilag Szelecsányi érsek úr fogadja a vonatot, és ez egy 2 napos ünnepség volt. Most ugyanúgy a szokott útvonalon elkísérték a Szent Jobbot az őrséggel együtt, és másnap volt az az ünnepség, ahol ez a ominózus beszéd elhangozhatott. Addig nézzük a felvételeket, majd a kicsit előrébb haladva, tehát a következő napi eseményeken megjelenik a püspök úr. Itt látszik, hogy a megyei, illetve az érseki hajó, és itt vannak a díszhőség tagjai. És a következő naphoz eljutottunk, itt a bazilikából érkezik ki a ünneplő tömeg. És ugye, mint amatőrfilmes és fotós ember, azokat a jellegzetes karaktereket és arcokat kapta kamera végre, akik végül is a ismeretségi köréhez tartoztak, de mindig szem előtt tartotta, hogy szakmailag, technikailag a lehető legjobb minőséget hozzon ki ezekből a felvételekből. És akkor itt vannak a résztvevők. Tudni kell, hogy ő nem gyári hívást alkalmazott már a filmdolgozásban, hanem a laborálást, illetve a vágást is saját maga csinálta meg technikai műgonddal, és időnként a kaszinóba vetített és felvételeket. Tehát tulajdonképpen ez menet közben alakult így, hogy ezen a ünnepségen hangzott el az a beszéd, amiből ugye az ima, igen, amit hallgattunk. Jó, akkor egy kicsit még Hevesi Sándorról, akkor sem kellene a bejátszást. Tehát tulajdonképpen hogy jutottunk el, most ugye 38 körül járunk, tehát az a 10 év, amit Hevesi Sándor aktívan filmezéssel töltött, ezekben az években már technikailag és tartalmilag is olyan jó minőségű felvételeket készített, amik forrásmunkaként épp úgy használhatóak, mint fotószemmel is érdekesek lehetnek. A munkái során gyakorlatilag akarva akaratlanul olyan történelmi szituációkat örökített meg, ami ma már tényleg része a kultúrtörténetünknek, és ennek a fényében, tehát ezt a rövid bejátszást, amivel kezdtük, tehát ennek a fényében kell néznünk a felvételeket. Kevés olyan szerencsés város és közösség van Magyarországon, akinek egy 10 éves történetét ilyen átfogóan és technikailag ilyen tökéletes megőrzésben láthatjuk újra. És mindenképpen a további kutatások tárgya lesz az, hogy egy-egy esemény, személy, akár néprajzi, egyháztörténeti, kultúrtörténeti szempontból milyen izgalmas újabb részleteket tárhatnak fel a kutatók. Annyit kell még tudni Hevesi Sándorról, hogy bátran nevezhetjük őt az utolsó templomépítőnek is Egerben, mert több kisebb kápolna mellett a egyik legjelentősebb munkája a Lajosvárosi templom, ahol a terveket és kivitelezést is ő végezte el. Még egy kultúrtörténeti érdekességet szeretnék mutatni, az Ásatás című felette. Ez is egy viszonylag korai felvétele, viszont hogy a történelem elé menjek, ugyanezzel a személlyel, vagy ezzel a körrel, akik megjelennek a felvételen, a sors összehozta Kriston Endre püspök urat, ugyanis a haza ásatást végző lakatos segéd lett később Egerbe ideig a rendőrkapitány. A konferencián következő előadójának életében a helytörténet, a hagyományápolás, a régi tárgyak, emlékek igazán fontos szerepet töltenek be.
Luca János iskolánk nyugalmazott igazgatója, a helytörténeti konferenciák lelkes főszervezője, a várostörténet, a történelmi családok lelkes kutatója több éves kutató munka eredményeként szeretném bemutatni következő előadásában a kemecsei család történetét. Mivel elnök úr a történettudomány, helytörténet, családtörténet címet javasolta, ezért nekem néhány helyen a szellemi képessége felső határát sorolja, ezért ezt a 25-30 perces előadást tényleg nagy tisztelettel hallgassátok, igyekszek szakszerűnek lenni. Tehát tisztelt helytörténeti konferencia. Minden település, a kisebb-nagyobb mértékben is, de sikerrel, színvonallal és komolyan igyekszik feltárni múltját, megörökíteni történeteit, kultúráját, népszokásait, az utókort a szülőföld szeretetére nevelni. Kemecse a sok évszázados értékes történelmi közigazgatási múltjával élen jár a folyamatban. Mai konferenciánkon, előadásunkban a Kemecsei Veszetei nevű, családi nevű történetét elemezzük, azzal a távlati céllal, hogy elinduljon egy részletes, szakmai, helytörténeti kutatás, összegzés, és néhány év múlva akár egy monográfia. Németh Péter és Mező András tudományos alapműve, a Szabolcs-Szatmár megye történeti etimológiai helységnévtára című munkája, és Jakab László Városok Szülötte, a Debreceni Egyetem nyugalmazott nyelvészeti tanszékvezetőjének előadásából az alábbiakban foglalhatjuk össze Kemecse település nevének eredetét, amelyből a kemecsei család is származik. Kemecse település nevét az ősi Keme személynévből kapta, tehát a magyar névadás terméke. Keme a 9. századi honfoglalás előtti vagy honfoglaláskori személyneve volt. Az ismeretlen eredetű és napjainkig ismeretlen jelentésű ómagyar személynév cseh kicsinyítőképző kapott. A csacse képző csak személynévhez járult, Jakab László nyelvész Városok Szülötte, a 7. helytörténeti konferencia díszvendége és előadója kutatásai során találkozott Kemei családnévvel is. Kemecse elnevezésű falu a középkorban Veszprém mellett is volt, a 19. század végén a Maros folyó mellett volt egy templomrom, amit egy harmadik Kemecse nevű település utolsó maradványaként tartottak számon. A Veszprém melletti falu 1851-ben puszta néven szerepel, ma már a város beépített része. Most nézzük meg a Kemecse név, a Keme név eredetét és történelmi hátterét. A nomád magyar törzsek megállapodása és berendezkedése a Kárpát-medencében, a honfoglalás katonai története, a magyarság és a kísérő népelemek elhelyezkedése, a nomád téli szállásoknak faluvá merevedése és a lakosságuk községi szerveződése régóta a történettudomány legizgalmasabb kérdései közé tartozik, és Kemecse település keletkezésének, fejlődésének, nevének eredetével való tudományos kutatást is ez határozza meg. Ebből lehet levezetni. Kemecse, mint földrajzi név, azaz településnév keletkezésében, tehát két nagyon komoly tényező, az elnevező ember és az elnevező táj. Dr. Kiss Kálmán nyelvész, a Nyíregyházi Főiskola tanára, a Honismeret Egyesület elnökségi tagja, értékes, új gondolatokat is felvető elemzéséből idézik. Kemecse nevű település tehát nem csak Szabolcs megyében, hanem ezek számát szaporította Fényes Elek Magyarország geográfiai szótára című művében. Ennek alapján említette Kemecse nevű pusztát, amely Veszprém megyében van. Erről Csánki történeti földrajza 3. kötetében azt is megtudhatjuk, hogy Tekerös, 1382 possesszió Tekerüs nevű hely Veszprém város vidékén, Kemecse szomszédságában feküdt. Kemecse nevű helyet Csánki Dezső a Hunyadiak korának történeti földrajza első kötetében is találunk, ez Csanár megyében található. Adatai 1332-37 között CH-val Kemecse, 60-ban CHY Kemecse, 1400-ban újra CH-val Kemecse, 1448-ban pedig TH-val Kemecse az írásmódja.
Ezt írja a magyarázatként még, vámszedőhely volt, Pépa és Klárafalva közt feküdt, Klárafalva Kisfalu Szeged délnyugatra, a Maros déli partján. Egy Kemse nevű magyar falut Fényes Elek szótára is megad. Dr. Kiss Kálmán szerint Kemecse névnek a magyar hangtani szabályok által második szótagjának rövidült változata. A helységet Baranya vármegyében a Dráva mellékén adja meg a szerző. Kérdés, hogy vajon honnan ered a Kemecse név, amelyről az az elfogadott nyelvészeti felfogás, hogy ez bizonyítottan a Keme személynév cseh kicsinyítőt képzős változata. Eredetileg és alapjaiban Németh Péter Mező András munkájában is van, és Kozma Sándor tanár úr a Kemecse könyvében is szó szerint ezt idézi. Ekkor még nem volt hangtani illeszkedés a névben, magas hangnemű ez magas mély, hangnemű ez mély oldalig járó, legalábbis írásos formában, mert az írásban Keme-sa volt az írásos lejegyzett változat. A magyar nyelv történeti etimológiai szótár második kötetében mit jelent a kém szó, nem lehet-e esetleg ez a név alatt a Keme névben? A kém szó, mint írja a szótár, ismeretlen eredetű szavunk, és a szócikk szerzője nem fogadja el sem a finnugó eredetet, sem a törökösre vonatkozó magyarázatot. Maga is felveti, hogy ez a tő vajon nincsen kapcsolatban a besenyőkkel, ugyanis Anonymus ezek befogadása kapcsán említi az abádi és kemei helyneveket. Fényes erről azt írja, Kémely, puszta Borsod megyében, a Bársonyos parton. Van egyébként olyan helynevünk is, amely esetleg a Kémes szónak lehet képzett változata, Csánki második kötető Kémes, Kémös, 1251 Villa Kérus alakban, ez Baranya megyei hely, Soklós várához tartozott, vámhely is volt, Siklóstól délnyugatra talán. Baranya megyében, szintén Csánki második kötetében van Kémény, Kémed, Kémöd, amely 1285-ben Notkemed, Villa Kemed alakban, a belőle kivált település pedig 1297-ben Kiskemud formában szerepel. A neve a ma is Kéménynek felel meg, Mohástól nem messze találni. Ha ezek mégis összetartozhatnak, akkor Kiss Kálmán szerint, akkor ide lehetne sorolni a Szatmár megyei Kömörőt, amely pedig melléknévi alap lenne, ennek eredetileg ugyanis Kemerő volt a neve. Az ilyen típusú, illetve hely és személyneveink biztosan voltak a honfoglalás és az Árpád-korban, évszázadokban, a terület és a határok védelmében. Sokan vettek részt, főleg a csatortörzsek, az idegen törökös csatlakozott népek, és a foglalkozásuk megörökítődött a személynévben, illetve a családnevekben. Ilyen jellegű családneveket, Kázmér Miklós a régi magyar családnevek szótár alapján Kém névre, Kém Johannes 1548 Leső névre, 1500-ban Emerika Leső őr névre, Johannes őr. A kemecsei név, amely számunkra már közelebb áll, előfordulási Kázmér alapján, és egyben példa az előfordulás idejére és az írásváltozatra, 1344-ben Kemecsei Demeter, a Kállai levéltárban, amelyet majd később idézek, CH-val, Y-nal, CH-val és sima I-vel, Kemecsei János Szilágy megyében, CZ-vel, J-vel, Kemec Miklós Bihar megyében, és Kemecsi Mihályál Felsőványán. Van egyébként Kázmérnál egy rövidebb alaknak is megfelelő családnév változata, 1599, Y-nak Kemei Valentinus a Gyulai oklevéltárban, 1581 Benediktus Kemei a Tokai uradalomban, ahol a nevek a Kemei Borsod megyei helyéből keletkeztek. Fehértói Katalin Árpád-kori személynévtárában pedig a 455. oldalon Kemá 1213, Kemse 1299 és Keme 1138 alakban tudnak el. Még egy adat, Szilágy megyében nem messze van Messzesi kaputól, amely fontos közlekedés útvonaluk átjárója volt Erdély és a belső magyar területek közt a Kémer település. Szerinte ez és a fenti helynevek megfigyelőposztok megnevezésé lehettek az ellenség felderítésében, hírszerzésében, különösen az Árpád-korban. Hogy ez a feltevés egy újabb adalék helytálló lehet, ha most nézzük meg vidékünk és környékünk település nevének történetét. Vidékünk
gondolatunk a Kemecsei nevű családok Kemecsei. Tehát, mint ahogy említettük, a Kemecse település neve írásban először 1222-ben a Váradi Regisztrumban fordul elő Kemesa alapban, 4. László 1290-ben a Balogh-Semjén emberi Mihály férjének adományozta ezt a Kemecse földjét. 1339-ben tűnik fel Kemecsei Demeter fia Mihály, akitől a középkoron át magáról a településről elnevezett Kemecsei család első ismertőse. 1339-ben írják bele Kemecsei Mihályt, amely a településről Kemecséről vette fel a nevét, és innen indul a Kemecsei család. A Kemecsei család, melynek tagja tehát Mihály, Szabolcs vármegye egyik legrégebbi családja, az ősi honfoglaláskori Kállai családból származó Kállai Katalinnal 1342-ben házasságot kötött, egy teljes családfát alkotott, ez a Sanyi bácsi könyvében tételesen végig szerepel. Kemecsei Mihály a megyében aktív tevékenységet folytatott, 1339-ben és 44-ben királyember, 1346-49-ben vármegye törvényszékének esküdtjeként, illetve ülnökeként szerepel. Fiát János 1368-ban vármegye kiküldöttjeként, 1378 és 79-ben tanúként említik a források. A kemecseiek CH-val, Y-nal az 1400-as években is aktív vármegyei közéleti tagok voltak. 1413, 14, 18. Kemecsei László, Kemecsei Miklós, Kemecsei Jakab tanúként vármegye kiküldöttjeként szerepelnek. A kemecsei család az ősi Kállai családdal kötött házassága után szintén a honfoglaláskori fejedelmi törzsből származó Megyeri családdal is rokonságba került. 1422-ben Megyeri Adorján Ilona nevű lányát Kemecsei Kálmán vette feleségül, és 1422 óta Pali bácsi, Megyeri Pali bácsi mindig el is jön a helytörténeti konferenciára. No, akkor nézzük a kemecsei családok birtokviszonyait. Hisz ez is megadja a történelmi, helytörténeti, családtörténeti értekezést. A kemecsei család birtok és tulajdon viszonyainak arányát jól mutatja az 1549. évi adóösszírás. 22 kemecsei adózóporta van, ebből 15 porta a 4 kemecsei nevű birtokos tulajdonában volt. Kemecsei János, Kemecsei István, Kemecsei Dénes és Kemecsei György tulajdona. 1588 összeírásban a 4 kemecseinek 9 jobbágya, hisz a jobbágytelek az óriási meg volt még ekkor, míg a 3 másik földesúrnak 8 jobbágya volt. A jobbágyok elszegényedése, az egész telkesből fél-negyed telkessé válása, a zselléresedés miatt is 1598-ban a házakat írták össze, nem a telkeket. Most azt szerint nézzük a kemecseieket. Kemecsére a kemecsei megyeri családba beházasodással bekerülő Kércsi családnak a megyében 56 háza, míg 20-25 ház között volt a kemecsei bogdányi Muti családok birtokában. 1618-ban a megye a családfőket írotta össze, ebből a kemecsei családnak 44 jobbágya, az Elek, Launyai Hány családoknak együtt 23 jobbágya volt. A következő történelmi, a nemesi privilégiumi levelek, a kemecsei család hogyan vált armális nemessé, és mi a történelmi háttere az armalitásnak. Kemecse kiemelkedő történelmi, helytörténeti családjainak családtörténete egy közös időpontban, hazánk késői feudalizmus időszakában összefonódtak. Krasznai Pál, első Iksa 1564-1576 király idején, 1573. szeptember 20-án nyerte el nemességét bizonyító armális levelét. Rejpási Mihály, második Ferdinánd 1619-1637 király idején, 1632. március 10-én nyert nemesi kiváltságlevelet. Kemecsei Pálnak, kinek testvére Ferenc, lányai Katalin és Borbála a Sanyi bácsi családfájában szerepelnek. Harmadik Ferdinánd 1637-1657 között uralkodott király. 1654. október 13-án adományozta a nemességet és címért.
Kriston Mihálynak és fiainak, püspök úr őseinek, illetve testvérének szintén harmadik Ferdinánd adományozott armalis levelet 1655. április 13-án. Akkor mi a közös az, hogy itt a krasznai, a répási, a kemecsei, a Kriston egy történelmi időszakban váltak nemessé. Mégpedig hazánk késői feudalizmus kori gazdasági társadalmi viszonyait kell nagyon röviden elemeznünk, a történettudomány szakmai téziseit kell összegezni a kemecsei család helytörténeti, családtörténeti elemzésekor. Ugyanis Magyarország korszakbeli helyzetét 1500-as, 1600-as évekbeni a világgazdaságban az újonnan kialakuló nemzetközi munkamegosztásban elfoglalt helyzete határozta meg, azaz a nagy földrajzi felfedezéssel. Elindult egy Ferkófrendszer, egy atlanti-óceáni kisárutermelés, és itt nálunk pedig alapvetően egy egyoldalú nyersanyag, élelmiszerszállítószer. A másik ilyen nagyon fontos, hogy hazánk gazdasági, társadalmi helyzetét az is nagyon jelentősen befolyásolta, hogy az egységes magyar állam széthullott 1514, 1526, 1541, előbb kétfelé, majd háromfelé szakadt az egységes magyar állam terület. Ráadásul két homlokegyenest eltérő politikai, gazdasági, kulturális természetű és idegen hatalom telepedett a magyarokra, ez pedig a Habsburg és a török. Bár a nemesi feudális társadalom erős belső tagozódást mutat, a 16. században, még az 1500-as évek közepéig, elejéig csak egy szűk kis csoport, a főúri családok játszottak döntő szerepet, az arisztokrata főúri családok száma nem haladta meg a 100-at, 16 főúri család a jobbágy gazdaságot közel felé tartotta kezébe. A 17. századra, az 1600-as évekre a főúri réteg már különböző címeket kezd, rangokat felvenni, első Lipót idején, 1657-1705, felerősödik a birtoktól független grófi címadományozása, a 17. század végén, a 18. század elején, tehát az 1600-as évek vége, 1700-as évek eleje, meg már kezd szaporodni a hercegi cím, az első szülöttség jogán tovább öröklődik, és mind gyakoribbá válik a bárói cím, amely azonban alacsonyabb rangot jelent, mint a grófi. A nemesség adományozás a 17. századra nagy mértékben folytatódott, a polgárok, jobbágy parasztok csoportjára is kiterjedt, a 16. században egyes megyékben még 2-3% volt a nemes, a 18. századra ez már a 25-30%-ot is elérte. Némileg új rétegként jelent meg a végvári katonaság és a hajduság, mindkettő a nemességhez hasonló kiváltságot igyekezett kiharcolni. A katonaság és a módosabb parasság megnemesítése révén is gyarapodott a nemesek száma, Európában, Lengyelország után Magyarországon a legtöbb nemes. A mezőgazdaság árutermelés változásai és e folyamatot erősítették. A teleggazdaság, a jobbágygazdaság mellett majd most már annak rovására, háttérbe szorítására alakul, és egyre nagyobb szerepet játszik a majorság, az új földesúri magángazdaság, felerősödik a zselléresedés, a jobbágygyerkek aprózódása, a jobbágyi személyfüggés szorosabbá válása, egyúttal a felemelkedés, ami még nemesi családunk, kiútkeresés a nemesi felemelkedés útjához. Tudtuk meg a tanszékvezetőnk dr. Hásfalvi Péter tankönyvéből. Nézzük a Kemecsei család nemesi címerét. Helytörténeti kutatómunkánk egyik nagy érdeme, hogy a településnek véglegesen és végérvényesen a kemecsei történelmi család címerét be tudjuk mutatni. A kemecsei család nemesi címerét 3. Ferdinánd tárt Bécsben 1654. október 13-án adományozta Kemecsei Pálnak a nemességet és a címeret. Testvére Ferenc, lányai Katalin és Bormála. Leányági leszármazottaik a kemecsei nemesi családok, amelyekről számos konferencián már beszámoltunk, és tablót is készítettünk. A címerleírás kék mezőben, zöld halmon, aranyszínű, piros-fehér kék kövekkel ékesített, leveles nemesi koronából kinövő piros ruhás, aranyzsinóros és deréköves, bal karját csipőre tévő, jobb karjában kardot tartó bajuszos férfi. Sisakdísz, hajzsalag, takaró, kék, arany, vörös, ezüst. A címerleírás a Szabószamár belüli levéltárban, a Mikec hagyatékban volt található, és fiatal barátokkal viszont én is ajánlott a figyelmembe.
Nos, akkor nézzük a kemecsei család 1613 és 1916 közötti történetét. Ez pedig Krasznai Péter naplójegyzeteiben, ami 1861 és 1916 címet viseli, felbecsülhetetlen értékű forrás. 1896. március 15-én, ugyanis a honfoglalás ezredéves emléketiszteletére Kemecsén a községháza udvarán díszközgyűlést tartottak, a mai polgármesteri hivatal udvarán, ahol Vitéz Mihály református lelkész elnökök. Krasznai Péter, Borbély Gáspár, Megyeri Géza, Géci Ádám képviselői tagok szerkesztettek egy határozatot Kemecse múltjáról, addigi múltjáról és jelenlegi helyzetéről, egy erős vasládába tették, a községháza udvarán ültetett egyik tölgyfa csemet alá mélyen eltemették, és ez még ma is ott van a polgármesteri hivatal udvarán. Ezért mondták nekem régebben igazodó, hogy arany van elásva, kincs van. Igen, nagyon nagy kincs, Kemecse története leírásokban, az akkori pénzekkel. Fénykeresőben meg lehetne nézni, hogy hol van ez a nagyon nagy erős vaslád. Nos, hogyan lehetne a kemecsei család történetét az 1896. március 15-i képviselőtestületi összegzés alapján összefoglalni? Mit ír Krasznai Péter, 48-as honvédhadnagy főszolgabíró 1896-ban Kemecséről? Kemecse a honfoglalás idején alakult község. Keme nevű családfő egy régi földsáncot talált, amely 3 oldalról rétegekkel volt körbevéve. Így módon alakult Kemecse községe, melyet, mint földesura, a Keme utódai Kemecsei név alatt birtokolnak. 1613-ban a kemecsei család osztályos egyességet kötött. Az 1613-as évből meglévő osztályos egyesség is bizonyítja, hogy az egyesség idején Kemecse legnagyobb részt még a kemecsei család tulajdonában volt. Az osztályos egyesség levében Kemecsei László gyermekei, Anna, Niczki Istvánné, Julianna, az Kércsi Jánosné és Ferenc az egész Kemecse felett osztoztak. Nem véletlenül a Kemecsei Ferenc a Almánis nemesként adományozta a legtöbbet elfogadott kemecsei név. Az eredeti földvár helyének déli, amit földvárnak minősít Krasznai Péter, legmagasabb pontjára templom épült, északi fele a Niczkieknek jutott, a Niczki kastély, Julianna Kércsi Jánosnénak a főudvar helyétől keletre, Ferencnek meg nyugatra adatott terület. A 3 testvér utódai örökölték Kemecsét egészen a 19. század második feléig. Tehát Kemecsei Julianna Kércsi Jánosné után, aztán a marusi olaszok, a répási, a krasznai, a megyeri és az egyik Kristonok, a bodók Kelemenek örököltek, Niczkiné, Kemecsei Anna után a Niczkiek, Kemecsei Ferenc nevű fia után pedig a család fiúágon kihalt. Ez a következő határozat, hogy a kemecsei család nem halt ki, csak férfiágon Kemecsén a földtulajdon öröklésében haltak ki. De eltávozza mások birtokot tartva, a kemecsei név mai napig ér tovább. A Ferencet illető egyharmad pedig a Mikecekre és a Fejér családra jutott. Kemecsei Ferenc leányi után a zsidaiak, a sziták, a borbélyok, a hagymásiak, a petők és a másik ág Kristonok, a márciok örököltek. Kemecsei Ferenc Borbála nevű lánya Lévai Jánosné volt. És a kemecsei család végül is 1863-ban történt újabb tagosítás alkalmával ugyanezek a családtagok nyilatkoztak, hogy ők a kemecsei család örökösei, de már nem kemecsei néven. Az 1613-as osztályos egyesség Nyakas György alispán előtt köttetett Kemecsei László és Bárci Eleonóra neje számára is. 1703 és 1711 között zajló Rákóczi szabadságharc idején is számos kemecsei névvel találkozunk. Kemecsei, mint birtokos férfiágon kihaló kemecsei család, viszont Kemecsei György révén, és a másik elterjedt kemecsei név, a György, Bereg megyében folytatódik, Munkásváros határában 1910-ben még szerepel CH-ban Y a kemecsei tanya, 11 lakóval, de maga a harmadik Károly 1711-1740 között 1736-ban készült földtörténeti leírása a következőket írja: Kemecse, CHY, a kemecsei család birtoka.
Az utókor a kemecsei családból leszármazott családokat település részenként is nyilvánította, és külön érdekesség, ezt Kozma Sándor a Kemecse című könyvében részletesen felsorolja, de én is javaslom, mert nagyon sok rokon van itt. A régi kemecsei Mikesz leszármazottak, főleg a Derékszeren, a Móri Zsigmond úton, a kemecsei Bodó örökösök a Bogdányi szeren, a kemecsei Répási, Krajnyi, olasz, krasznai utódok pedig a Halászi szeren utak. A Kriston, Szita és a velük összeházasodott nemesek, telkei, főleg a nemes régyen, a Bajcsi Zsilinc utcán voltak. A többi nemes Kemecse különböző részein, utcáin élt. Az 1000 éves kemecsei család története az ország különböző település részein tovább él. Leányágon Kemecsén a nagy történelmi családokban él tovább, a kemecsei Y-nal, I-vel vagy CHY-nal az ország különböző részein. Végül egy történelmi név tovább él. A kemecsei római katolikus plébánia kereszteltek anyakönyvében 1893-1901 között minden évben találtam Kemecsei Zsuzsanna szülésznő nevét, aki Tura községből jegyezte be a kereszteltek adatait. Vagy jeleztem, mert hát úgy azt a papírta be. Tehát már a római katolikus plébánia kereszteltek anyakönyvében 1893 és 1901 között rendszeresen van kemecsei név. Kemecsei Zsuzsanna, turai szülésznő. Az élet szépsége, hogy itt Kemecsén is találtam, névadó településen 1934 és 45 között kemecsei nevet, hogy aztán mégis lakóhelyet változtatva megőrizzék, tovább vigyék szülőföldjük nevét. Kemecsei Sándor született 1934 Kemecse, Kemecsei Pál született Kemecse 1938, Kemecsei Irén született Kemecse 1939, Kemecsei Ilona született Kemecse 1941. A római katolikus plébánia halottak anyakönyve 1928-1994 67. lapján szerepel, 1945. február 2 meghalt, temették február 4-én Kemecsei Piroska, 1 év, 2 hónapos görög katolikus gyermek. Kemecsei Ferenc budapesti lakos, polgármester úr, szakmai ismerője, kinek felesége Mészáros Viktória, büszkén vállalja kemecsei eredetét, csupán egészségügyi okok miatt nem tudott részt venni ezen a konferencián. Megyénk számos területén azonban él kemecsei család, csak csupán válogatva, Nyíregyházán Kemecsei György, Y-nal Kemecsei Györgyné, tehát nem házaspárok, Kemecsei Szilvia, Y-nal, Bujon Kemecsei László, Kisvárdán Kemecsei Béláné, Nyírbátorban Kemecsei Jánosné, Kemecsei Sándor, Tiszalökön Y-nal Kemecseiné, Kocka Éva, Újfehérton Kemecsei Sándorné, Máté Szalkán, Kemecsei Ferencné, Kemecsei Mária, Kemecsei Márk László, Gesztelékben Kemecsei Pál, Nyírgyelsén Kemecsei József, és Tiszanagyfaluban a sajtóban sokat olvashattunk tevékenységéről, Kemecsei László, a polgármester. Valamennyien a múlt emlék, a jövő titok, a jelen ajándék. Remélem, mai konferencián gondolatai megajándékozták Önöket néhány kedves emlékkel a múltból, és az elhangzott szavak eljutottak lélektől lélekig. Köszönöm vendégeink értékes, érdekes előadását, a jelenlévő hallgatóság megtisztelő figyelmét. Megköszönöm mindenki segítő közreműködését a rendezvény előkészítésében, lebonyolításában. Köszönjük a média megtisztelő figyelmét. Konferenciánk zárásaként minden kedves jelenlévőt szeretnénk vendégül látni, egy kis népies ételkóstolóra invitálni iskolánk földszinti levélőjével. Köszönöm szépen! Vendégek, kedves barátaim! A kis közösségek összetartó ereje adja a nemzet erejét, tanultam főiskolás koromban, így és családtól. Meleg szívvel, őszinte tisztelettel köszöntöm még egyszer a konferencia minden kedves résztvevőjét, Kemecse nevében is köszönöm, hogy megtiszteltek, eljöttek, és külön hálásak vagyunk érdeklődnek nemzeti múltunk, történelmünk, családtörténetünk iránt, és szeretettel várjuk 2013. március 1. szombatján a következő egyetemi konferencián, és most elkezdünk egy kis kínálást, közben pedig a étvágyat kívánok, egy kis 2002-es Szilva,
a kemecsei kutatás kezdete, és ez pedig egy kemecsei kis házpálinka, Ágyos Pálfán kemecsei, és mi pedig is. És a borral is. Senki már kívánok.